Továbbra is fennállnak a Bulgária és Észak-Macedónia közötti nézetkülönbségek, melyek gátolják, hogy utóbbi csatlakozzon az Európai Unióhoz. A két ország 2017-ben jó szomszédi megállapodást kötött, a viták azonban újból fellángoltak, Bulgária pedig megvétózta a csatlakozási tárgyalások megkezdését. Bulgária többek közt azt követeli, hogy Észak-Macedónia szüntesse be a bolgár ellenes retorikát, illetve adjon garanciát arra, hogy a jövőben nem támaszt területi igényeket. Bár blokkolta a csatlakozási tárgyalások elindítását, a bolgár kormány kinyilvánította, hogy nyitott a párbeszédre, azonban hangsúlyozza, hogy a csatlakozási tárgyalás előtt tisztázni kell a két ország két oldalú kapcsolatait, mondta a helyszíni tudósítónk. A külügyminiszter szerint csak így lehet biztosítani, hogy a bővítési folyamat ne gyengítse az EU-t. Ha megoldatlan kérdések vannak két ország kapcsolatában, ha az egyik fél szisztematikusan semmibe veszi a megállapodást, az azt jelenti, hogy nem áll készen az uniós csatlakozásra. Márpedig Bulgária és Észak-Macedónia esetében éppen ez történik. A másik fél nem tesz eleget a 2017-es barátsági szerződésben vállaltaknak, mondja Jekaterina Zaharieva. A szerződés, a történelmi viták ezen belül kiemelten a kisebbségi kérdésekkel kapcsolatos ügyek rendezésére jött létre. Észak-Macedónia nem ismerhetné el a Bulgária területén élő kisebbségeket, mert abszurd feltételezés, miszerint a bolgár lakosság egyharmada, azok az emberek, akik a Pirinszka-Makedónia régióban élnek, kisebbség lenne. Ezt ők soha nem fogadnák el, állítja a bolgár külügyminiszter. A sajtóban megjelentek szerint Szófia azt is várja, Szkopje ismerje el, hogy a macedón nyelv a bolgárból ered. Tudósítónk szerint azonban a bolgár kormány ezt visszautasítja.